Mivel hogy községünkben Biharon hétvégén nagyszüreti mulatságot rendeznek, és nagy részvételre számítanak, a szervezők idehoztak nekem egy kondért, hogy készítsünk ennek egy állványzatot, mert ebbe fog főni a finom gulyás. 2 nap áll a rendelkezésünkre, de azt mondták, Gabi, nem sürgős, de az asszonyok már pucolják a hagymát. Ez az inoxedény egy becsődölt kenyérsütődéből származik, ebbe dagasztották a kenyeret. Mint lássátok, az állvány elkészült, meg is történt a főpróba. Már ha itt van a műhelyben, úgy gondoltam, hogy egy pár kovácsolt motívummal csak fogom díszíteni itt az oldalát és a lábát, ami az étel ízét egyáltalán nem befolyásolja, de legalább a szemet gyönyörködteti. Megbízok benne, ha az emberek meglássák, csak megkérdik, hallod? Hát ezt meg ki csinálta? Most, hogy túl vagyunk a kondér állvány készítésén, ennek a kondérnak is fogunk csinálni egy állványzatot.